Ahogyan én a kollégium diákjaként felnőttem, azzal szembesültem, hogy a kollégiumban is és Debrecenben is egy olyan kritikus európaiságot tapasztaltam meg, amelyik mindig figyelt arra, hogy a nagyvilágban mi történik, érdeklődött iránta, de azt honosítani kellett. És ebben a honosításban azok a Debrecenben megtapasztalt értékek, gondolkodásmódok mindig alakítottak is valamit azon, amit behoztak Debrecenbe, legyen az a világ legtávolabb pontja, vagy akár csak a szomszéd országok. Ebben a gondolkodásban van is 3 olyan támpontom, amelyik személyes élmény. Egyrészt, mint teológusnak a kálvini gondolatok Mélius által való interpretálása, az a keresztény reszpublika, amit megfogalmaztak az önkormányzatisággal, az egyház struktúrájával, az egy nagy specialitás, hogy nem a püspöki egyház van, hanem az alulról építkező és sokkal közvetlenebb, demokratikusabb berendezkedés, de ezt is magyarították, és nem a genfi mintát másolták le, bár szívesen mondjuk azt, hogy Debrecen a magyar Genf. Egy másik időszakból Maróti György példája, aki bár matematikus volt, de az egyházzene iránt vonzódott, és amikor kint tanult Svájcban, akkor a 4 szoromú éneklést úgy hozta haza, hogy alkalmazta a tenorpraxist, a tenor szólaltatta meg a szólamot, de azért azon munkálkodott, hogy ez az énekzenei együttes, ez a magyar dallamokat is így dolgozza föl. És az összhangosítás az nem csak a genfi zsoltárokra vonatkozott, hanem kiterjesztette más magyar gyülekezetek számára is alkalmas dallamokra. Ezzel egy olyan zenekultúrát adott, amiből a kántus kinőtt 1739 óta folyamatosan működő egyetlen magyar kórusként. És egy harmadik láb az ipartörténet, egy olyan mester, aki a 19. században Debrecenben született, Kissel Istvánnak hívták. A debreceni református egyház küldte ki tanulmányútra Németországba, Franciaországba, hogy az orgonépítés szakismereteit úgy sajátítsa el, hogy a legmodernebb technikát hozza haza Debrecenbe, és ennek a nagy templomban, illetve a kis templomban láthatjuk és hallhatjuk az eredményét. Számomra a debreceniség szíve közepe a református kollégium. Ott lehettem diák, és 1974-től kezdve debreceninek érzem magam. Nem is szeretném elhagyni ezt a várost, mert itt vannak meg azok a gyökerek, hitbeli, kulturális és a közélethez kapcsolódó gyökerek, amelyeket érzek, nem csak értek, amit képviselni tudok, és ebben a ragaszkodásban az ember ki tudja fejezni a háláját mindazért, amit kapott, hiszen a századok egymásra rakódása az beleívódik az emberbe, és a kollégiumban, amelynek az összes zegzugát ismerem, az ember egy olyan otthonosságot kap, ami a városra is kivetül, bár a város sokkal több, mint a kollégium, de nem lenne annyi a város, hogyha nem lenne a református kollégium, hogy éltessük tovább együtt.